A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Hát újabb csodaadás vár ránk, bár az időjárás az nem kegyelmes velünk továbbra sem. Egy Taycan van mellettünk, ami a Porsche egyik legújabb és legszörnyetegesebb autója, és egy olyan igazi igásló, amit nagyon régóta vártok ti is és mi is, az RS csoportnak a legnagyobb és legszörnyetegebb változata, egy RS6 2017-ből. A Taycannal fogunk kezdeni, ha jól tudom, Csabi. Igen, ez a legerősebb Taycan, a Turbo S kivitel. 761 lóerő, 1050 Nm. Erre az időre van kitalálva. Igen, de összkerékhajtás, ha az, akkor jó. Ha az így is úgy szárazon is felszállt. Ja, ugye a katalógusodat 2.8 0-ról 100-ra. Tehát azért az eléggé impozáns, és azt tudja egymás után akárhányszor. Hát ez a durva, hogy volt olyan Porsche-s rendezvény, ahol azt mutatták, hogy ez a gyorsulás, amit tud, és ezt egész nap. Tehát nem melegszik túl, nem fárad el. Ugye ebből az látszik, hogy ennél sokkal jobbat tudna, csak vissza van fogva szoftveresen. Igen, de így is brutális. Hogy nem melegedjen el. Meg szerintem a fék is bírni fogja a két kört, mert ha megnézitek, akkor egy nem Tesla. Egész termetes, tehát nem ilyen a Tesla. Tűnik, igen, és elég nagynak. Nyilvánvalóan a fizika, tehát azért nehéz, 2300 kg környéke így ebbe a konfigurációba, tehát nem könnyű autó, de bitang gyors. János, egy mondatban, aztán játszunk, mit vársz tőle? Nyilván lesz. A villanyautók között, ugye? Hát igen, rekord szar lenne, ha nem időt, bár igen, nem tudom most, ezen igen. az aszfalton is. Bár igen, mondjuk ezzel az aszfalton kíváncsi vagyok. Hát ugye minden ilyen Porsche termék az eléggé össze van rakva, úgyhogy gondolom, hogy elég jót fog menni. Az más kérdés, hogy azért majd is lesz, most egy csöpög. Igen. Játsszuk le, és akkor nyilván amennyire tudjátok, majd melegítsétek meg. Megyek akkor. Menj. Melegedjél. Melegedjél meg benne jól. Egyébként az is egy furcsa dolog, hogy az összes gyártó a zöld modelljét, talán kivéve Tesla, ilyen nagyon ilyen zöldnek maga a formavilág, minden, ez meg ilyen pusztítónak néz ki eleve, nem? Igen. Tehát, hogy... Igen, még a Porsche szerintem meg is teheti, hogy ennyire pusztító sportkocsit gyártson zöldből. Igen. Mindjárt jön a felszállás. A 2.8. Atya úristen. Fékezni kell. Elindul és fékezni kell. Azonnal. Igen. 92 a rajtból. Az milyen idő? Igen. Meg milyen tempó, mi? És ilyen körülmények között. Gondold el, ez meleg szárazban milyen gyorsul. Leesik a fejed. Ott is meghúzzák. Igen. És már megy az ablak. Csak kicsit ott összekoszoltad a pályát, arra majd készülje. A kerékből kijöttek. Tolja magát nagyon. ...104. 104, igen. Szerintem csúszik a pálya, mert Nagyon. És te is résszel menj inkább. Most egy picit alább hagyott egyébként. Egyébként azt tudjuk mondani, hogy a kettőt egymáshoz hasonlítjuk ebben az időben. Tisztul, igen, látom. Ezzel mondom, hogy pont most Nagyon kemény a buli. Időmérés első kör 48,257 ezred.
48,257-es. Teljes Nem idő, kaptam meg az időt. 1 perc, 31,266 ezred. 48,2. 1 perc, Hát igen, szarapálya. 31,266-os. Eszeveszett formája van tényleg. Hát csúszkálós. Igen, azt láttuk, hogy szenvedős meg csúszkál. 48,2, úgyhogy nem is tudja így felvenni a verseny nyilván a Model 3 performance-szal. Láttuk, hogy 4 kerékkel is elcsúszol néha oldalra. Sajnos. Pont és egyébként milyen az élmény? Hát egyébként szenzációs. 92-t mutatott az óra a rajtodból. Igen, mert elvettem, sőt végeztem is, mert túl gyorsan jött a kanyar. Jó tanács, hogy a rajtnál előtte döntsd hátra a fejed, jó? Úgy szoktam már mert különben fejbe vág rendesen. Figyelj, eszméletlen jól megy az autó, de ezt tudtuk eddig is. Az egyensúlya is egész jó. Nagy test, azt tudni kell, de nem érezni azt, hogy 2 tonna fölötti a súly. Tehát olyan szépen mozog, és hát iszonyatosan elindul. Csak az a baj, hogy tapadásbaj van. Csúszkáltam. Arra gondoltam, hogy a kettőt egymáshoz fogjuk hasonlítani, mert ezeknek legalább egyforma. Úgyhogy ez az autóval sokkal több van sajnos, mint amit most sikerült. János ésszel, de azért nézd meg te is milyen. Egyébként így is csak a 2 Model 3 verte meg, és a 100 PD-vel meg már egyformát mentél így is. Figyelj, ezeket zsebretett kézzel kellene hozni. Valószínűleg az igazság, mert az egy nagyon komoly autó. De pont erre gondoltam, hogy most ilyen időjárásunk van, viszont a 2 kocsi az meg közel áll egymáshoz. 600-700 lóerő közötti szörnyetegek, csak az egyik elektromos, a másik benzines, úgyhogy súlyba hasonlóan nehéz mindkettő. A gyorsulás az hátból, az néztük innen, meg a fiúk is, és azonnal fékezned kellett. Igen, muszáj, mert így is csúszkált. Már a jobb törésbe egy picit. Normális. Úgyhogy milyen ereje van. Nagyon és durva. nem furcsa a csönd? De, nekem hogy furcsa. Így mész és csönd van. Igen, nekem furcsa. Tulaj azt mondta, hogy ő nagyon megszokta és nagyon szereti, és neki nem hiányzik a hang, mert kárpótolja, ahogy megy. Döbbenetesen megy, ez tény. Ezt látni akarom. Ennyi, és most fékezni kell? Ennyi, igen, egy kicsit. Mert hogy már ott vagy a kanyarnál. Illik meg villantani. 88, neked azt hiszem 92 volt azért a rajtsebességed. Beteg. Iszonyatos. Elképesztő. És az a durva, hogy ez az autó tényleg ez bírja 100-szor egymás után. Nem melegszik túl, nem vesz vissza, nem csinál semmit. Tehát, hogy raktam föl posztot múlt héten, vagy annó, mikor voltam ezen a rendezvényen, és szóval, ha már villanyautó, akkor ez a villanyautók között is Porsche. Persze. Gondolom egyébként Stuttgart nem teheti meg, hogy ne ilyet tegyen tehát ki az minőségbe. asztalra. Igen. És még ugye hát itt is úgy elindul. Még Walterről is azt mondta, hogy úgy érződik, úgy megy, mint egy Porsche, csak nincs hangja, ennyi. De igen. úgy már pedig neki hihetünk, mert lehet, hogy nem már egyszer Porsche-val. Igen. Látott már olyat közelről. Ugye mondta, hogy neki ez nem a stílusa, mert azért a hang az kell, de egyébként olyan a futómű, olyan az autó. És marha jó mutat egyébként, nagyon szexi a forma. Hát azzal se hibáztak. János meglepően, magához képest türelmesen, hogy ne csúszson meg, úgy gurítja végig. Hát próbál minél hamarabb kigyorsítani, igen, mert érzi igen. ő is, hogy egyenesbe kell, hogy legyen a kormány, igen. Akkor megy előre jól. Na, meghallgatjuk. Hát ha. Időmérés első kör, 47,92 ezred. Hoppá, akkor sikerült, akkor javult. Igen, és akkor viszont gyakorlatilag már csak a... 29,456 ezred. Akkor... 1 perc 29,456-os.
4000-re van. Akkor 4000-re van az első Model 3-tól, ugye ez a H. András, és csak a Performance van előtte. 7-10-del, de hát az simán meg lenne, így már egyel azért szebb. Szemerkélt esőbe. Igen. És két körön is ugyanígy megveri a Performance-t. Sőt, nem, bocsánat, mert ugye egy körön mögötte van, két körön viszont már előtte van, 2-10-del. Igen. Milyen jó illata lett. Turbo. Az. Turbo S. Turbo S. Majdnem egy másodpercet javítottál, 47.092, így 4000-re van a H. András féle Performance-tól, viszont két körön már megveri 2-10-del, és ugye így csak a Stage 2-es Performance van előtte, amit valószínűleg elkapna, hogyha normális idő lenne, de ez az időjárás, ez már azért valami. Szerintem egy picit én úgy éreztem, hogy a második kör is, tehát hogy javul most az állapot. Aha. Tehát, lehet, hogy javul a pálya. sebességekkel próbáltam menni, és másodikra már úgy beforulgattam. Szerintem száraz, nagyon furcsa, hogy most ennyire számít. Az nagyon-nagyon durva, hogy egy elektromos autón van fék. Tehát egy odalépsz is mindig hozta. Úgyhogy, hát meg, hogy elrajtolsz egyik számolsz, és már fékezni kell. Igen, ott vagy a kanyarba. Úgy akkor fékeztem már, mikor csak így meg kicsit megrészálta a hátulját. Csabi is azt mondta, hogy megmozdul a sima jobban. Igen, tehát hogy nagyon jó, nagyon iszonyatosan megy. Az is nagyon jó, hogy bár ennyire erős, nagyon jó szabályozható, hogy gyorsítson ki. Tehát így érzed, hogy hol vannak azok a nyomatékértékek, amikor most lenyomhatom, most még jobban lenyomhatom. Tehát, és ugye ha a második körben éreztem, hogy kicsit már Porsche-son kezdett viselkedni, hogyha az elejétől oda tetted a kanyarba, hogy fordul, és akkor onnantól lehet gázzal szabályozni. Aha. Most másodikra például ide hozzátok, tök szépen kigyorsított. Tehát, hogy nagyon élvezhető. Látszik, hogy iszonyat csak munkájuk lett ebben, hogy egy ilyen nehéz, ekkora tepsi mégis úgy viselkedik, mint egy sportkocsi. Én azt gondolom egyébként, hogy a nyáron majd vissza kéne hozni, hogy azért megnézzük milyen melegben is, de most se hibázott túl nagyot. Igen. Nézzük meg, hogy ugyanez a súly, közel ennyi lóerő, mit tud benzinből? Hát a közel ennyi azért. Jó, hát 100 valamennyivel kevesebb. Más, de... Na nézzük azért csak. Nézzük meg. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bomba áron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Újabb Csik Norbi barátomféle használt autó. Használt autó, hát ja, 2017-es, nem új. Viszont hát RS6, amit nagyon régóta várunk. Ugye ez a 605 lóerős verzió. János, mi a legújabbal is mentünk, és nagyon szerettük. Nem sokkal rosszabb szerintem. Mit vársz tőle? Én ilyennel is mentem, az a szerencsés helyzetben vagyok, hogy az összes RS6-tal mentem. Mondjuk néha ilyen nem széria kivitellel, ugye voltam gyári, nem széria. Biztos, hogy nagyon jól fog menni ez is az egyenesbe. Itt is az lesz a kérdés, hogy hogy elég nagy a tömege, ez a tapadási viszonyokhoz mennyire stimmel. Összkerék, tehát az is alapvetően szerintem tök jó. Én ahogy emlékszem az ilyenre, ennek kicsit így jobban hajtott a hátulja, remélem, hogy ez is jön. Úgyhogy alapvetően jó köridő, de azt gondolom, hogy azért nem top lesz. Aztán lehet, hogy tévedek. Csabi, most már gyakorlatilag alig van olyan RS modell, amivel nem mentünk volna. Van, amit szerettél, van, amit jobban szerettél, van, amit kevésbé. Ez egy nehéz verzió, de figyelj, nagyon szeretik az Audisok azok. M5-höz kell, hogy hasonlítsuk majd, mind teljesítményben, mind kategóriában, mind bármiben. Úgyhogy M5-ből meg azért volt már itt egy-kettő, úgyhogy szerintem adott az összehasonlítás. Nézzük meg akkor, hogy ki kezdhet vele. És nyilván ezt is Nézzem. Nyilván ezt is melegítsétek, amennyire csak lehet. Ennyi? Hát, ha van kedved. Hát én ezzel úgyis sokat mentem már. Na, ezzel is sokat mentél már. De eladó. Eladó, és ráadásul Norbertnél tudod, úgy eladó, hogy videós izék vannak. Igen? Videós hirdetés, hogy ne kelljen a közelébe sem menned. De én is adjak egy videós hirdetést? Te ne! Így már nem lehet eladni, hogy te beleültél. Igen, azért is megrúgod a kanyarba, és úgy akar felszállni helyből. Széttépi. Nagyon durva. Mindezt egy családi kombiba bele gyömözködve. Brutál. Nagyon.
Igen, ugye ez a RS modelleknek az egyik nagy előnye, hogy kombiba is elérhető szinte bármelyik. Míg a konkurensek nem. Hát ne, a Mercinél van AMG-ből. De a Merciből tök érdekes, mert abból szerintem az AMG-t nagyon kevesen veszik kombiba, igen, ebből meg sokkal többen veszik kombiba. Igen. Hát sőt. Pedig szerintem kifejezetten jól áll neki, hogy kombi vagy Avant. Avant. Én nem merem nézni már megint, Avanti. Én rosszul vagyok. Nézzük majd a gyorsulást is, arra kíváncsiak a tempót, hogy mit érhet el. Aha. 88 meg 93 volt a igen. két Taycan. ...84. Akkor azért nem rossz benzinből. Nem. Megmozdul. Megmozdul? És hogy látod messziről, hogy mennyire szenved vele? Hát innen messziről nagyon szép simának tűnik. Meg gyorsan fordult az egyenesre. Igen? Nekem a előtte lévő kanyarok tűntek picit lassúnak. Szerintem ott a súly miatt szenved. Az, hogy ropog, mint egy R5. Jézusom. 109. Az egyébként az nagyjából azonos. Azért el kellett venni rendesen. Hát, szerintem ezzel meleg szárazba se lehet átmenni telin. Én nem, azt gondolom, biztos mert nem, olyan ereje van. Meg látszik megint, hogy a jobbosban már elkezd elúszni, mert hogy olyan ereje van, igen. Meg hát milyen volt, hogy kigyorsításon beleváltott az automatika, de a csúszás nem, ettől nem akadt meg. Nem. Tehát mind a 605 lóerőt tudta kezelni. Viszont azt gondolom, hogy sokat javul a pálya folyamatosan. Igen. Időmérés első kör 47,209 ezred, 47,209-es. Úgy. A teljes idő 1 perc 30,24 ezred. 1 perc 30,024-es. Úgy kezdte, mint a Taycan, mert az 48,2 volt, ez meg 47,2, tehát két nem egész, hogy van, 92, 209, 1/10-re vagyunk a Taycantól gyakorlatilag elmaradva. És két körön meg 6. Tehát az látszik, hogy egy új körbe való bemenetellel... Megjött a hő. Meg? Jaj, de jó, nem baj. Majd közelebb állok vele. Köszi. 1/10-re vagyunk elmaradva a Taycantól egy körön, és 6/10-re két körön, mert láthatóan nagyon óvatosan kellett bemenned az új körbe, de azt láttuk is. Az ott a legparasztabb, hogy a kigyorsítás a célegyenesre beleváltott mind a kétszer, de a csúszás nem áll meg tőle. Persze. Olyan ereje van. Milyen volt a menet? Ott is hátul úgy kell kikanyarodni. Igen? Nagyon erős, igen, tapadás bajom van vele, és szerintem ez orrnehezebb, mint a Porsche, emiatt ugye sokkal inkább várni kell vele, hogy kigyorsítsál. De milyen vicces, hogy teljesen más világ és egyetlen tized igen. különbség. Hát igen, szerintem a Porsche-val gyorsabban lehet menni összességében, mert ebbe ugye vársz egy csomót, meg a Porsche-nak egyenletesebb, hogy leadja azt a teljesítményt. Talán most már jobb az út. Igen, talán jobb az út. Javul egyébként igen. A pálya? Hát igen, de szerintem ezen még nem annyira jó a gumi, vagy nem tudom. Aha. De... Gyerekek, azt kell mondanom egyébként, hogy az 5. Audi idő, és ebből ugye a V8 vagy az R8 V10 az 2-nek számít, tehát RS5 van előtte, meg a TTRS. Szerintem ez gyorsabb autó, mint az RS5 jóval. Igen? Én azt gondolom, hogy nem ilyen tapadásnál ebből sokkal több kijönne. Alapvetően nagyon-nagyon erős, és szerintem ha egy kicsit magasabb sebességgel lehetne a kanyarba menni, akkor ugye másképp jön neki a kanyarokból is itt. Nem szenvedne ennyire. Igen. Így meg olyan pont egy ilyen határon mész. Kézin mentél, vagy automata? Kézin mentem, pont azért, hogy be tudjak váltani a kanyarokba. Jó.
is ropogás, mint az erődbe. Rajtból is gyönyörűen elment. Nagyon. És egyébként azt megnéztük a km/h, ugye 88 volt neked, meg 93 a Csabinak a Taycannal, és 85-re gyorsultál az Audival, tehát hogy körülbelül majdnem olyat tud. Alattad nem forgott mind a 4 kerék, na. F0, az mit mondja? Hát az megállt a rendszer, mint a szög. Mérési hiba. Mérési hiba. Nincs pénze, forint 0, azt írja. Nekem E0, de nem mint error. Ja. Szóval azt mondod, hogy oda is keresztbe jössz ki? Aha, igen, én mindig úgy kanyarodtam. Bár gázra elúszik, és akkor úgy beleváltasz. És akkor gyönyörűen íven kifordítja magát. Itt is itt az kettesbe kifele mindig elúszott. Ott kell sokat várni, hogy betalálja. Igen. Be is találja, meg még merje újra bármit csinálni, igen. Hát szerintem ott jön ki a legjobban a súlykülönbség, meg a gumi. Nem is néztem, milyen gumi van rajta. Megnézem vissza. Szerintem nem rossz alapvetően, csak elég kopott. Arra gondoltam, hogy nem a fajtájában van baj, hanem maximum, hogy valószínűleg 17-es a gumi rajta. De hát 60 000 kilométer van benne, tehát nem életveszélyes. De amúgy meg tök jó állapotban van. Nagyon. Meg jó erőben, az biztos. Várt vele szerencsére sokat, hogy ne kopjam. 48,21. 8 te vagy a jobb. 48,021. Teljes idő 1 perc 31,223 ezred. Maradt a 47,2. 1 perc 31,223-as. Ilyen körülmények között. Annyira szép kocsi. Maradt a Jani ideje, de én azt láttam, a rajtot, az világi volt. Tehát mondtam, hogy a 4 kerék alatta nem forgott, alattad nem picit. Nem, az ugye elforgott, mondom, az nagyon vicces. Erős. Nagyon erős. Iszonyat ereje van. Igen, nekem nagyon tolja az orrát, tehát az első tapadás az gyenge. Szerintem a gumi az, ami nem az igazi rajta, hogy őszinte legyek. Hát igazániból ide nem jó, mert 2017-es gumi van rajta, az eredeti gumija. Igen, tehát valószínűleg az lehet. Amikor már befordul, akkor lehet gyorsítani, de nagyon sokat kell várni. Úgyhogy... Hajtás, mert azt nem szoktad szeretni a quattroknál. Jobb egy kicsit? Ha már elfordult, akkor már úgy kezd jó lenni, de tehát az irány jó, csak még nem vagyunk ott. Akkor azt ajánlanám, hogy miután sokat javult a pálya, hogy esetleg nézzük majd még egyszer meg a Taycant, hogyha belefér. Megkérdezzük a tulajt, és akkor hát ha megnézzük. Nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok, és kövessetek bennünket Instán, Facebookon és YouTube-on. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.